Okay, we'll restart the clock because I lost 1 minute. Most indítsuk az órát, már 4 percet elveszítettem, szóval 20 percem van. Jó reggelt kívánok mindenkinek. Először is szeretnék köszönetet mondani Zoltánnak, hogy megszervezte mindezt. A kelet-európai alacsonybér modellel, és köszönöm a Friedrich Ebert Alapítványt is, hogy megszervezte ezt a második ülést a kérdésről. Szeretném ma délelőtt azt a kérdést megnézni, hogy miért olyan alacsonyak ezek a kérdések valóban. A bérszint alacsonyabb Kelet-Európában, mint Nyugat-Európában. Nagyon gyakran azért, ahogy mondják, mert eltérő a gazdasági alap. Én azonban nem erről szeretnék beszélni, hanem a bérszintről, arról, hogy miért, hogy valóban a gazdasági alap miatt olyan alacsony a bér. A gazdasági teljesítmény vajon más bért feltételezne, illetve tenne lehetővé. Van-e lehetőség arra, hogy növeljük a béreket a gazdasági alapok tükrében? A bérszint megfelelőségével kapcsolatban, tehát egy másfajta megközelítést választanék a normálnál. Tehát a GDP a bér vizsgálatánál a következő számok alapján majd szeretnék a megközelítési formáknak a problémáiról is beszélni. Egy másik gyakori módszer arra, hogy a bérfejlődést értékeljük, az az, amikor a termelékenység és bér alakulást hasonlítják össze. Nem erről szeretnék most beszélni, hiszen a Martinnak lesz ez az előadása, hanem azt szeretném pusztán ezzel kapcsolatban elmondani, hogy bár ez a legbefolyásosabb módszer, nem azzal foglalkozik, amivel én, mert a bérszintet különböző időpontokban akarja ez összefoglalni, de igen, önkényes az összehasonlítási alap. Akkor, amikor az EMU-t létrehozták az Európai Monetáris Uniót, akkor még sokkal kiegyensúlyozottabb volt a kérdés, de most mindegy, ezt át fogom ugrani. Elsősorban a versenyképességre szeretnék inkább összpontosítani, és azokra a nem költségtényezőkre, amelyek a versenyképességet meghatározzák. Az infrastruktúra, a termelékenység és a munka összehasonlításában. And it's a sort of exercise that looking at the wage levels a bérszintek vizsgálatánál elsősorban a tőketermelékenység képességet szeretném megvizsgálni, és azt, hogy a foglalkoztatási struktúra milyen. Ez lesz tulajdonképpen a hátralévő 15 percemben már csak a pont. Nézzük akkor a Prágai Kutatóintézet által összeszedett adatokat, bérszintek, bruttó nemzeti termék összehasonlítása, illetve a vásárlóerővel való összehasonlítás. Ezzel a megközelítéssel a magyar szempontból igen nagy csalódást okoz a kép, hiszen Magyarország és Lengyelország bérszintjei tulajdonképpen megfelelnek a gazdasági fejlődésnek.
legalábbis ezzel a mentalitással, felfogással. Szlovákia, Csehország még emelhetné a béreket, de úgy tűnik, hogy megközelítés alapján a bérek megfelelnek a gazdasági alapok alakulásának. És más intézkedések alapján, sőt, még Lengyelországban túl magasak is a bérek. Nagyon furcsa és igazából csak elvi megközelítés ez. A sokkal pontosabb meghatározásra van szükség ennél. A GDP nyilvánvalóan alakul, alacsonynak is tekinthető, és a teljesítő képesség függ a bérszinttől is. Martin fog erre a kétirányú hatásra visszatérni. A probléma az az, hogy a bér szintjét befolyásolja a gazdaság, és viszont ez a két dolog nem külön működik. Ezért kell először ezen elgondolkozni, megnézni, hogy milyen állapotban vannak a bérek, Csehország és Szlovákia kivételével, tehát úgy tűnik, hogy normálisan. Úgy gondolom, hogy sokkal jobb megközelítés az a bér megoszlás a GDP szerint. Tehát a kifizetett bérmennyiség minek felel meg a GDP-ben. Magyarország számára és Csehország számára nagyon alacsony ez a bérarány. Akkor, amikor az európai átlaggal hasonlítjuk össze. A magasabb tisztességes bért adó országok, Észtország, Szlovénia, ezek az országok az átlag bér aránynál magasabb bérekkel rendelkeznek, amikor tehát a bér arány kontra GDP összehasonlítást végezzük. It's interesting that Poland did just quite well on the previous. Nagyon érdekes, ugyanezzel a módszerrel, tehát a bérszint és GDP összehasonlításában Lengyelország rossz eredményt ad. Tehát például ez érinti a közszférát, hiszen itt különféle elképzelések vannak, ugyanaz a probléma a GDP-vel is, ahogy ezt a korábbi módszer esetén is láttuk, végezetül pedig a legnagyobb probléma véleményem szerint az, hogy a béreket pedig a termelékenységgel együtt kell kalkulálni. Tehát ahol termelékeny tőkebefektetés van, ott megvan a lehetősége annak, hogy magasabb béreket fizessenek. Elképzelhető, hogy egy kevésbé termelékeny környezetben sokkal nehezebb, sőt, lehetetlen magasabb béreket fizetni. Tehát szerintem ez egy jó módszer, azonban még mindig rengeteg problémát vet fel. És főleg elméleti kalkulációkra szolgál. Néhány dián átugrok. Tehát itt most megnézzük a gyártóipart. Itt Magyarországon nagyon alacsony, Csehország szintén nagyon alacsony, de Szlovénia, Horvátország, Szlovénia itt nagyon tisztességes szinten vannak. Tehát itt 95-öt hasonlítom össze 2015-tel, hogy hogyan csökkent itt az egész feldolgozó ipar és a gyártóipar szerepe Közép-Kelet-Európában. Tehát akkor nézzük meg ezeket a módszereket. Az első Stefan Collignon módszerén alapul. Ő az ETUI-nak, a Szakszervezeti Kutatóintézetnek írt egy tanulmányt. A módszer pedig arra vonatkozik, hogy hogyan
becsüljük fel a bér egyensúlyt. Itt az Európai Unióban a tőkemozgás is számít, természetesen, hogy a tőke mennyire termelékeny. Az ideális esetben ez mindenütt ugyanannyi az Európai Unió területén. Ez alapján pedig kikalkulálhatjuk az egyensúlyi bérszintet. Ez pedig azt mutatja, hogy egy bizonyos országban milyen a befektetett tőke termelékenysége. Tehát, hogyha Magyarország mondjuk átlagos ebben a tekintetben, akkor magasabb béreket tud fizetni, és közelíteni tud az európai átlaghoz. Ezen gondolkodási modell alapján összehasonlíthatjuk a dolgozóknak kifizetett béreket, hogy milyen szinten megfelelő a tőke termelékenysége az eurozónában. Hogyha egy országban magasabb béreket fizetnek ki, mint a tőke termelékenysége megengedi, akkor ez egy versenyelőny lehet. Hiszen itt a termelékenység megelőlegezi a növekedést. Ez a modell figyelembe veszi a versenyképességhez nem közvetlenül kapcsolódó tényezőket, tehát mint például a szakképzést, akkor a tőkefelhalmozást, és így tovább. Így a megfelelő szinteket össze tudjuk hasonlítani. Tehát mi ennek az eredménye, hogyha az aktuális bérszinteket összehasonlítjuk az egyensúlyi bérszintekkel, akkor olyan eredményt kapunk, ami az eurozóna átlagos tőketermelékenységi mutatójának felel meg. Ez pedig az eurozónában a bérek, az átlagbér megoszlást is mutatja. Tehát, hogyha mindenki emelné a bért, akkor ez a bér egyensúlyi mutató is növekedne. Tehát a bérszintet befolyásolja, mint említettem, a tőketermelékenység, illetve a politikai akaratképzés. Tehát a közép-kelet-európai országoknak úgy tűnik, hogy bértekintetben versenyelőnyük van, hiszen a bérek alacsonyabbak, mint a bér egyensúly szintje, tehát ez bér előnynek számít a versenyben. A kérdésemre adott válasz, a kérdés pedig az, hogy alacsonyak-e a bérek. Igen, alacsonyak a bérek. Ki kell számítani, hogy mennyivel. Magyarországon az egyensúly bér és a tényleges bér között egy 400 eurós különbség van. A Cseh Köztársaság esetében ez 300 euró, 20%, Litvániában ez 40% és 700 euró, Lettországban 40% ugyanúgy 700 euró, tehát ennyivel alacsonyabb a bér a egyensúlybérnél. Azok az országok, ahol viszonylag tisztességes bérek voltak, most mondjuk úgy, hogy tisztességtelenebb béreket fizetnek, hiszen a bérek alacsonyabbak, mint amennyire a versenyképesség ezért felelőssé tehető. Szlovéniában például kevésbé alá értékeltek a bérek, mint Közép-Kelet-Európa többi részében. Szlovéniában ez 200 euró, 10%, Észtországban, bocsánat, igen, 10% és 200 euró, Észtországban több mint 10%, 200, Bulgáriában
12%. Ha megnézzük ezeket az adatokat, akkor kiderül, hogy ennek a módszernek milyen problémái vannak. Tehát például Luxemburgban, Írországban is megjelenik ez az aláértékelés, és pedig azért, mert itt ezen gondolkodási modell határaiba érkezünk. Még egy probléma, amit említenék, az az, hogy a GDP számait is használjuk. És ezek pedig nem kötődnek közvetlenül a bérszinthez. Tehát, hogyha mondjuk Romániába szervezünk ki bizonyos munkákat Németországból, akkor itt a versenyelőny csupán a bérkülönbségben jelentkezik majd. De itt az igazi termelékenység ugyanaz marad. De majd ezt később részleteiben is megismerjük. Tehát, hogyha a bérszintet a termelékenység tükrében vizsgáljuk, akkor ez az a pont, ameddig eljuthatunk. És a válaszunk pedig az, hogy növelhetik a bérszintet, amennyiben a tőke termelékenysége is növekszik. De amint láttuk, ez nem feltétlenül minden esetben így van. Van itt néhány számom, statisztikai adatom a különbség között, tehát amelyről az előbb beszéltem, hogy itt az egyensúlyi bér szintje hol lenne, és hol van a ténylegesen kifizetett bér. Ott látjuk Németországot. Németországban 2007-ben a versenyképesség úgy növekedett, hogy igazából kevesebbet fizettek ki bérbe, mint a tőke termelékenysége megengedné. Itt is vannak számok. Ez Csehország és Lengyelország tekintetében áll fenn. És ezt lebonthatjuk szektorokra is, ágazatokra. Tehát itt is alacsonyabbak a kifizetett bérek, mint a termelékenység lehetővé tenni, és ez elsősorban a gépjárműgyártással függ össze. Az országban viszont vannak olyan ágazatok, amelyek sokkal alacsonyabb béreket fizetnek, tehát például a szolgáltatások, de akár az információs technológia területén is alacsonyabbak a bérek, mint ahogy ezt lehetővé tenni a tőke termelékenysége. Szlovákia esetében is konszolidált adataink vannak. Erre visszatérhetünk majd a vita során. És itt az utolsó gondolatom, hogy mit tehetünk ezzel. Most akkor megnézzünk egy GDP-n alapuló modellt. Ennek alapján pedig megvizsgáltam, hogy ezekben az országokban milyen munkát végeznek az emberek, és milyen tulajdonokkal bírnak. Tehát volt egy európai munka feltételek kutatása projekt, és itt tehát megvizsgáltuk a vagyoni helyzetet, megvizsgáltuk a munkahelyzetét, akkor megvizsgáltuk a munkakörülményeket, a képzettséget, például a vállalatok méretét. Megnéztük azokat a dolgokat, amik például befolyásolják a bér mértékét. Tehát, hogy valaki házas, illetve gyerekei vannak, hány gyereke van, hiszen ez mind-mind kihathat a bérre. Úgy gondolom, hogy a probléma itt az,
hogy igazából nem találtam boldogsági mutatót, amit szintén bele kellett volna számítani. And I also entered the dummies for countries. And then I would have Germany as a reference. És Németország lett volna itt a referenciapont, This way I could estimate, és this way I could estimate the ez alapján effect of the country. kiszámolhattam volna, What effect the country would have on your wage level. hogy Németországhoz képest hol helyezkedik el egy adott ország. Tehát eddig jutottam el. So the result would be that Czechia, Tehát Csehországban the effect of being in Czechia, the same type of job, in the same situation, in terms ugyan abban a helyzetben, ugyan olyan munkával, of the real terms. gyermekekkel, házas állapotban kevesebbet kapunk, 50%-kal, mint lehetséges lenne. Magyarországon ez 140%. Romániában egy 200%-os országtényezőt találtunk. Tehát nagyon sok probléma van ezzel a módszerrel. Same properties in the survey. Tehát, Bulgaria could do very different job from tehát one Bulgáriában Czechia or Germany. elképzelhető, hogy más a foglalkoztatási helyzet, mint Németországban vagy Csehországban. As best as I could think about sort of addressing these problems of how to assess. Tehát nagyon, nagyon nehéz igazából megfelelő modellt kialakítani a bérszint megalapítására. Az utolsó diám, Assessment of Central and Eastern Europe. ez Közép-Kelet-Európára vonatkozik, More discrepancy a tőke és a munkahelyek in this method, but it's közötti összefüggéseket vizsgálja. productivity aspect. Tehát itt ismét a tőketermelékenységet hasonlítjuk össze a munkahelyekkel. Gap based on Itt magasabb a bér szakadék. Közép-Kelet-Európában, Romániában, Bulgáriában még magasabb. remarkable that for Central and Eastern Europe we get Nagyon érdekes Közép-Kelet-Európában, consistent answer to the question of és whether these correspond to economic fundamentals now and how megállapíthatjuk, hogy nem mindig könnyű megállapítani, hogy az igazi gazdasági helyzet hogyan befolyásolja a bérek alakulását. Köszönöm szépen!